Na, jaj, még engem ugyan nem, de most már látni fogtok engem is. Szerbusztok, sziasztok, csá! Hát remélem, hogy minden rendben lesz itt a dolgokkal. Sziasztok, csá! Hát remélem, hogy... Bocsánat, szóval, hogy remélem, hogy minden rendben lesz itt majd a dolgokkal a streamen belül. Egy kicsit még mindig lentebb kell vegyem magamat. 10 egész... Hát mondjuk 8-ra, azt majd meglátjuk, hogy ez 11 decibelre, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fog ez működni. Itt vagyunk egy újabb streammel, és elindítok egy felvételt is, szóval a lényeg az az, hogy itt vagyunk egy újabb streammel, elvileg nem csúszik a hang, szóval minden jó, de mindjárt tesztelek egy újat, mert általában kell tesztelni, milyenek a hangtállítások. De hibátlan, úgyhogy srácok, akinek van kedve csatlakozik, akinek nincsen, nincs. Folytatjuk a Ragnarököt, ugyanis ma már, és a héten több Ragnarök stream nem lesz, semmire rész nem lesz, úgyhogy megyünk a mellék a főküldivel. Ugye tegnap megcsináltuk Freyának ezt a házasságból adódó cuccosát, és akkor most pedig megyünk a főküldivel. Jó, és akkor ennyi. Ugye páncélt nem tudtunk venni újat, viszont baszóbbak lettünk így is egy fokkal. Úgyhogy ja. Na, lehet most egy kicsit hangos a játék. Ugye visszaveszem magamat, így mondjuk, így jó lesz, így jó lesz. Aztán annyi, a játékból meg veszek egy kicsit visszább. Mondjuk 185-re. Így, és akkor így talán annyira nem lesz hangos a téma. Hát aztán majd meglátjuk. Próbálom úgy belőni mindig, hogy kiadja. Hát majd meglátjuk. Szia, Csoki van. Na, akkor így jó, minden fasza? Szuper, örülök neki. Akkor így minden hang rendben van, nincsen csúszás, remélem. Köszönöm, hogyha van valaki, aki segít a nézők közül, mert annyira nehéz, mert nem tudom tényleg, hogy hogyan kell még egy profin mindent belőni. De hogyha így jó, akkor minden rendben van. Na most itt mi van Álfheimben? Az elfszentély. Jaj, ezt nézzük már meg. Ez a Niflheim, itt vannak a hollók. Midgardban, Sindriázában lesz a főküldi. Ide nézzünk csak el, hogy itt mi van. Az elfszentély. De itt nincsen mellékveszt Álfheimben nekem. Nézzük csak meg. Szerintem nekem nincsen semmi, szóval akkor minden jó, ugye? Nem csúszik, nem késik. Are we off to find that elven sanctum then, or something else? We certainly can. Though we do have something else that needs our attention. We found a Hofgufa out in the barrens, my lady. In terrible pain. We freed it, but there's another intern somewhere beneath the forbidden Jaj, sands. tudom, itt a tiltott földön szabadon vannak, és akkor most el tudunk jönni, és ki tudjuk engedni minden patika. Jól van, köszi csak pillanat. Szóval, ezt a Hofgufát, ezt engedjük már szabadon. Mert ez engem érdekel. Milyen felszerelést? Nincs is új felszerelés, ez miről beszél? Nincs is semmi. Szóval... Hofgufa, igen, és akkor itt... Páncél. Amulett. De már van egy. Ez a védelmet adja, ez az erőt, védelmet, ez meg szerencsét. Miért nem ez van benne? Ez legyen már, köszi. Szóval, nézzük már meg, hogy merre lehet itt elmenni.
Itt ezt, megnézzük ezt a Hafkufát, vagy mi a tökömet, térkép. És akkor itt van. És ide el tudunk most már menni. Ugye ezt a sivatagrészt itt már nagyjából megcsináltuk, de ezt nézzük már meg. Freya, can we return to your story of Hrimthur? You said if he built Asgard's wall in time, És akkor he'd Freya promise an folyamatosan audience velünk with lesz you. most már? Yes. Vagy mi? Or so I learned one day when Odin burst into our bedchambers, raging and half drunk before noon, telling me to get dressed and go see what the mason Lehet, hogy wants. rosszul tudom, és nem fogom tudni So kinyitni. off I went, De not úgy knowing emlékszem, hogy what most had már be truly tudunk been jönni, mert ki promised tudjuk or nyitni ezeket az expected. ajtókat. Dagger stashed in my robe for emergency. And this mason, this giant in disguise, His name was Hrimthur. he just smiled to see me. And as you said, he whispered in my ear. Let us search this area. Much of the sand has been cleared away, but another storm rages beyond that pass, which must mean Another Hafgufa. Még egy Hafkufa. Így van. Mondom, 3 van. Na és akkor ezt ki tudtam nyitni, és akkor most megnézzük. Érdemes ezeket a kis mellékküldiket amúgy megcsinálni, mert amúgy jól jár minden. Csoki van ennek, nem késik a hang? Egyáltalán? A játék hangja? Szokott sajnos. Mostanában a vodjaim miatt, nem tudom, hogy valaki tud-e olyan beállítást, hogy a vodok miért késnek általában. Mindig elkésik a hang, vagy I remember elcsúszkál. when Freya and I traveled to this realm as children. The desert was healthy and full of life back then. I can't help but fear that era has ended for good and our efforts here are futile. It's a fair concern. Healing this land will take more than a pair of singing Hafgufa. But I have to believe in the long run, we're doing right by Alfheim. Ezzel segítünk Alfheimen, hogy ezeket visszabadítjuk? Hát azt meglátjuk. A tiltott homokfal. Best we start looking for a way underground. Keep a lookout for a cave! Főleg barlang. Gondolom itt. Na nézzük. Szabadítsuk ki ezt a Hafkufát. Oh? Put it on one of my horns. Let's see if I can pull it off. No. Erre ki ezeket ugye el tudjuk adogatni. Na nézzük. Milyen jól néz ki ez a játék, még mindig te jó Isten. An elven library. Elfkönyv. Archive of knowledge. Tudás arra. No sign of the light elves. For now. Maybe they've left for the day. And we can Talán. browse at our leisure. Az időleges fontosság vizsgálatom ma este azon kaptam magam, hogy egy könyv illatán merengek, amikor a papír friss, akkor egy tere ezek felesleges dolgok. Jó van, akkor nem csúszik, szupi. Here. A könyvtáron belül minden látogatónak az csendbe kell maradnia, stb. De hát ez nekem nagyon nem tűnik könyvtárnak. Amúgy. És egy So, tekercs. these are the Valine schematics, eh? You know of him. Aye. One of the most gifted dwarven smiths around. Until he developed a conscience, anyhow. These texts alone are not enough to end the Elven War. But restricting their access only serves those who wish to prolong it. Taking a page out of Odin's book. Csak Aye. egy baszt kapunk, egy Quite the basszolóra. advantage for the light elves. Így többet megtudunk a elfekről, meg kincses térkép, az elfeledett torony. Az a baj, hogy ezeket én nem szoktam megcsinálni, mert nem. Fölöslegesnek tartom. Agresszív teret amulettjének egy darabja. Ezzel lehetővé tett, hogy az amulett további varázslatokkal rendelkezzen. Aha, és akkor majd tudunk tenni most már majd amulettet. Még egyet, gondolom. És a boltnál lehet javítani. Jó. Egy verses kötet. This book is sealed, but there is an inscription.
consul. Big Veer spoke of an exile of the same name. Odds are he'd like a gander at that particular text. Hagyd el a szentét. All this knowledge of their ancestors, their shared history, poetry, just sitting here, forgotten. What a waste. Ezt kerestük amúgy. Jó, akkor ezt elhagyjuk. Ezt a genyót. Mit csinál Freya? Mindegy, ezt kerestük, mert a konzulhoz kell menni, ott lesz gondolom ez a genyó. Ah, it appears the librarian would like a word. Könyvtárosnak mondani valója van? Mit Sounds mond? like she wants that journal back. Kéne neki a napló. No. Beszoktad, fiam? Shield strike! Hello! És ilyenkor kell csapkodni, mint a bidösszal. Nasty hit! You all right, brother? Hello! Ez a shield sokkal jobb, mint ami az előző részben. Harmadik és harmadik. Mindjárt megnézem. De nincs hílem. De van egy feltámasztóköröm, amit most jól el is baszunk. Anyádba már. Hát ilyen kevés hillel még nem haltam meg, bazd meg. Ez mi a fasz volt? Régen is elkezdtem újra végigvinni a harmadik. 3 éve csinálom, hogy a birtokomban lévő összes GOW-ot végigviszem. Na, az nice, az szép. Az szép, gec. Jó, akkor kezdjük újra. Use a shield strike, brother! Azaz. Azaz. De ez így jó lesz. Nasty hit! You all right, brother? Összegyük gyorsan magunkat. Aha. Semmi baj. Van egy kis hílem még. Nézd már, geci, miből van ez a nő? Shield strike! Állj már, megba...
Na, csak megvan. Jó van. Elég kevés hillel persze. De mit beszél? She thinks she's protecting them by hiding all this knowledge away. Megvédi őket a tudás Our elrejtése. ally wishes to read Szövetség this is el journal. akarja olvasni ezt. We are taking the book. Először a könyvet. Milyen szövetséges? Mi van? Ennyi volt? Nem kell kinyírni? Ó, Kratos nem gyilkol. Hoppá. I'm impressed. Thought you were going to end her. Nem öltük meg. When last we traveled here, after Faye passed, I killed an elf of great importance. The ramifications were dire for his people. I do not wish to Hoppá. make the same mistake Nem twice. akarja ugyanazt a hibát. Ez nagyon nagy. Az elf szentély. Beira és lehet így. Igen, csak közben itt... Jó, még nem kell állítani. Szóval a sötét elf Beira és fénye Freyr szövetsége, Freyr szövetségesei. Egymással pedig több mint szövetségesek, ennyi széthúzás és düh után elfejében együtt látni őket igazán meglepő. Ez okot ad arra reményre, hogy az elfek békére legyenek, talán segítünk nekik, hogy felfedezzük a rejtett szentét az elfejmi sivatagban, az elrehozhatjuk a múltban az elfek bünteteit. Jó, és akkor ezt vissza kell vinni ezt a naplót valakinek, vagy mi? A térkép, és akkor hol van a homokdala? Jobb. Na de várjál már, mert hogyha ez megvolt, kegyek. Elszették, kerestippeket fedeztel, álfejmészet. Hagyd el a szettét. Nem sok healing maradt. I see an entrance! Igen, Freya, jól látod. Kiszabadítjuk ezt is, hogy legyen egy kis látási I viszony. hope Freyr will appreciate our work here in the desert. Juss el a I havóba. wonder if he knows how poorly this realm has fared in his absence. Aye. Hearing the Song of the Sands again is a rare privilege, even if it's only a solo act. Or a duet, once this Hofgufa is free. Kiszabadítjuk, csak nem nagyon van izém. This architecture. It is not of the Dark Elves. Hát mert ezek nem It's an sötétek. abandoned ancient settlement by the looks of it. Built long before the Lightwell's creation. More hive matter as well. I'd say we're on the right track then. Ja, ide nem tudunk bemenni, jó? Megyünk már. Csak kéne heal basszus, mert nem nagyon van. Blocked. Could I reach it from down here? És akkor most mi van? Most ezt még nézzük? Na? Oké, engedd el, Kratos. Na, valamit csinálj. Na most itt milyen fasz csinálok? Viccelsz ugye, hogy befagytam? Most mi van? Most mi a szar van? Ja? Jó van. Azt hittem, hogy befagytam. This kind of hive material is sensitive to sound. How odd. Jó, és akkor itt megyünk be. Yes. When I last came here with you and Atreus, I assumed Azt the feltételeztem, absence hogy of álfány Alfheim's fénynek light was an aberration. I félelemdellenes. didn't realize it was covered by hive matter. Aye.
And as far as the Dark Elves are concerned, it's that light column in the center of the temple that's the aberration. Just look at how old some of these surfaces are. Far older than the light well, or even our trapped half-giffer for that matter. That's quite the empathetic perspective, Mimir. Well, beszélnek, dangle hogy from a miért burly van ez god's az egész backside for a szitu. few winters, and you'll find yourself looking for all sorts of new perspectives. Ugye ezt a genyót kiszabadítjuk, akkor nem lesz homokvihar. Ez a lényeg amúgy. More hive, but denser. De sűrűbb. Mi bójanyag amúgy ez? Elég gusztustalanok ezek az elfek, komolyan mondom. Too thick for that. Maybe the twilight stone on the ground will help. Ja, hogy alkonykő. Milyen alkonykő? Hol? Aha, I see. Well, there you go. Így van, bocs, elfejtettem, hogy van alkonykő is. Wretch on the left! Hol? Nem a rángok. Cover! The wee bastard's about to explode! Enemy behind you, Kratos! Hűha, hatalmas enemi, lőd már ki. Enemy behind you, Kratos! Köszönöm, Freya. Hoppá, ez nem lesz jó. Itt mindenképpen átváltunk dühöngésből. Hílelésbe. Bazd meg. Nem. Így. Dühöngés, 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 dühöngés. Hol a pöcsöme van? Igen. Bátorság, mert... Hílem. Most már van. Esélyesik. Nem sok. Nicely done! Rider. Down. Ahogy ez ennyire nem bírja. Az nem jó. Adhatnám most már Runa támadást a játék. Jézus. Akkor az kemény csoki van ám tényleg amúgy. Így nyomod az egészet. Hát ugye én csak az új címekkel foglalkozok. Sajnos. Sajnos. Behind you! Behind you! Gyere csak ide. Kapta. Több össze. Jó. Light elves don't often travel underneath the barrens, do they? Territory changes hands often in Nalfheim. Aha, mindig változik, hogy ki. Big Veer did mention that these ruins have historical significance for the Light Elves. I assume they're only here to keep intruders out. Well, at least they tried. I suspect the corpse below would disagree. Nincs hiába való áldozat. Hát ja. Na nyomjuk. Yes.
Éppen kaját csináltam, de már itt vagyok. Nyomjad a kaját. Jó az. Kajolni kell. Csak közben... Várjál. Jó, várunk egy kicsit. És indítok egy újabb felvételt. Folytatjuk. Szóval, mert éppen kaját csináltál. Nem késik a hang? Bocsi, hogy kérdezem folyamatosan, csak meg kell nekem is nézni. Nem késik a hang? Bocsi, hogy kérdezem folyamatosan, csak meg kell nekem is nézni. Nem, oké, megnéztem. Szóval, kaját csináltál? Nice. Az jó, mit nyomtok? Azt mondja, hogy... Sajnos kár, mert tudod, az a helyzet, hogy ugye elstreamelgetek, meg elszórakozom az időt, de nagyon kevesen nézik ezt az egész munkát, amit csinálok. Ezt hagyjatok, nem be fogom kiszedni. Sehogy mi. Innen legalábbis nem. Good eye. Let's continue, shall we? Jövünk befelé. Ez annyira tetszik, hogy lehet benne így ugrálni. Fight lesz. Jó sokat kell menni. A harcnál hangol. A játék? Jó, akkor egy kicsit veszek lentebb belőle, jó? Akkor így most már nem lesz annyira hangos. Na. Ezeket a részeket amúgy nem ma fogjátok látni. Hoppá, bocsánat. Csak hogy látszódjak is már valamennyire. Hát ebből rohadt sokat látszódok. Anyád. Úgy. Na. Watch your left! Kidráljuk őket gyorsan. Annyi hűt egy. Enemy, left flank! Mi? A... Menjél innen a gyárba. Esélyük nem sok van. I hope freeing these half-goofers will allow them to breed again. Szaporodni? It was a Hát, dazzling display once. nem hiszem. The skies of Alfheim filled with their song. I imagine it's the lack of fresh light that's caused this pair to grow abnormally large. No use in having babies if there's nothing for them to feed on. Trying to protect their children from a harsh world. Itt van valahol a I can halkufa. relate. De ez meg sötét elfekszik, szóval igen, mert ők ugye a sivatagban vannak. És a fényelfek meg a... Na, szabadítsuk ki. I wonder if these two comprehend the choice they face once free. What choice do you speak of? The life cycle of the Hafgufa. In order to breed, they must pass on their light to their children. And without light, they will die. De ha is, hogyha I nincs suppose fény, that's all meg any of azt us faszom. hope for. That our death has purpose. That we can live on through our children. Given another chance, I know what choice I would make. Az a baj, aha, hogy nem innen kell ezt megdobni. Éha. Na várjatok. Lehet, hogy másfele menni. Aha. Hát nem nagyon. Na várjál.
Másfele nem lehet lemenni, nem? Nem, azért mondom, ezt itt ki kell szabadítani valahogy, de vagy a pöcsembe. De visszavettem a hangot, de szerintem már mondtam. Üdvözlet a nézőknek, hello, szia! Na végre már vagytok, alig mostanában nem nagyon voltatok. Az oké, hogy én ezt itt megküldöm. Én vagyok a hülye? Ezen csak simán átmegy a... De itt sem erre tovább, nem mehetek? Azt a faszomba fogom visszaadni. Hát csak van egy olyan, ami egyet fog, nem? Vagy nincs? Hűha. Ja, látom. De Freya, nem jó valami, de jó lesz. Yes, egy megvan. Most át fog majd mozdulni. Almost there. Szét tudjuk húzni ezt is. És megvan. És most ez. Szabad vagy! Well done. Time to set it loose. Nyisd ki a Aye, bolygót. back to the surface then. Oh. You're on fire, Kratos. Nibble back. Right side, incoming! Szeretjük a mérget. Ajaj. Nem szeretnék meghalni. Meghalok. Bassz meg. Basza. Meghaltam. Tűrű. Leteszem a dühöngést. Ja, de nincsen. Used in many of Freyr's blessings, I imagine.
És egy baszóláda. Suttogó tábla. Masszív lángolósok, csak na végre egy rúna. Anyád. Na végre. Megyünk már. Nyomjuk. The fate of these creatures reminds me of a story. Does it? There once was a blacksmith whose king commanded him to construct a box that could contain all the evils of the world. But no metal could hold such a power. So the blacksmith used the flame of... Kratos, is this a story meant to ease my grief? Perhaps it is just a story. A way to pass the time. I appreciate the sentiment, but, well, your stories, What about my stories? I wouldn't exactly call them a A comfort. sztorik nem nagyon megnyugtató. Fair. Mimir is the better storyteller. Now, don't sell yourself short, brother. Jó, You've come a Mimir. long Hát way igen. from the days of laconic fables. It's No, yeah. okay. Finish your story, Kratos. The blacksmith's daughter was the key to unlocking the box. Kovács She volt a died kulcs. trying to protect her from those who would open it. Well, at least it's a relatable story. Ebbe ez lehet kapcsolódni. Hát ja. Kratos egyre jobb fejes, köszönöm. Jobb, hogy megyünk föntebb? Yes. Megyünk, haladunk kifelé, szépen. Ez volt ez. It appears we've overstayed our welcome in Alfheim. Ez már, hogy a csöcsömbe. Ja, az anyád picsáját. Hogy a faszba öl meg? Hát, Istenem. Baszd meg az anyád. Appears we've overstayed our welcome in Alfheim. Yet again. Na, hát ennyi volt. Time to end this storm. Ezüst szint. Elég sok fényelfet megöltem, azt tény. Na, vessünk véget a viharra. Ez volt a baszó? Boss itt, vagy mi? A mászás lehetne egy kicsit gyorsabb. Egy kicsit, de csak egy kicsit. Hát Rose már rég láttuk, csak mondom. Oda megyünk inkább ezzel. Amúgy most jött ki az új nótám. Csak mondom, szóval ha valakit érdekel, az nyomja. Csekkolja rá. Na, hova tüntetek, srácok? Nektek is sziasztok! Yes! Milyen szép amúgy a teljes gufa. If my stories are no comfort, take solace in knowing you did what you thought was best for your son's safety. Even these creatures És a know lények is tudják. there is little choice for a parent. You are not alone. Ez de szép volt. I'm not, am I?
And now neither are they. De viszont Freyja tök jó, hogy így nem akar megölni minket, bár gondoltam, hogy nem akar. Aztán jól néz ki. A song of the sands. Wow. Didn't know I could get misty. It's beautiful. Na fasza. És ezt nézni kell, hogy ezek itt szánszoznak? Thank you, Kratos. Köszönöm, Kratos. This land sings once more. We've done good here. Szuper. Jól lett kidolgozva. Így van, Atreus rohadt jól lett kidolgozva. Most ezt néznünk kell, vagy mi a tököm? No rush to leave yet, is there? Who knows what kind of adventures await us in a freshly lit barrens? Ezek most hova tűntek el? Ja, ott vannak a picik. Értem. Látjátok, pároztak, és akkor most így tele van ilyen kis picikkel az égbolt. Na, fasza. Jól van, srácok, menjünk el Atreushoz, mert most már menjünk. You know, I would have beaten you Legyőztelek volna, persze. earlier if Atreus hadn't been there. Perhaps. We could go again, find out for certain. I would rather not. I'll bet you wouldn't. De miért nem? Nem. Innen sehogy sem. Esetleg innen. Yes. Még kéne 2 darab. Ez a fajta cucc, ez nagyon adja, csak mondom, amit a hollóktól kapunk. Jó, na menjünk gyorsan el még izéhez. Azt mondja, hogy térkép. Áthelyezés azért nem felfedez. Az minket most nem is érdekel, megmondom az őszintén. Getting back to your story, Freya. You granted an audience to Hrimthur after he finished building Asgard's wall. What at long last did he whisper to you? Well, he said the Aesir had killed his father, and he needed to know that one day they'd burn. Igen, van egy pincs. Stay alert. Watch your left! Ezek még így sem érnek a legtöbbet. Ezeket így kell ütni kézzel. Gyere, gyere! Azt hitted, ezek nagyon gyengék. Nem öljük meg? Be. Hogy itt van egy kincses térkép. Ezt ki is tudjuk nyitni. Locked. Zárva. It requires 2 keys. What are they keeping back there? That's the beauty of a locked door. It could be anything. Monsters, treasure. Knowing our luck, it'll be a bit of both. A token. A badge of honor. The elves made a few of these. They'd hang them up outside their dwellings. Ó, bassza meg. Show their support to their brother. Ajaj. Rázd le, mi? Hát persze, 6-os szintűek, bazd meg. Jó Isten. Hát ezt nem biztos, hogy meg kéne csinálni. Jaj, 6-os szintűekkel. Lesz egy mechanika, ami majd megkönnyíti a varjúvadászatot? De az mikor? Meg az hogy? Meg az mi?
Ez az. Kapják ezek, csak... Jó, hogy meg is van. Gyűjtje csúnya, hol meg. Freja van. Jó. Faszom. És akkor ebben van gondolom az egyik kulcs. Hát semmi. Birodalmak pora volt benne. Csiszolt fém, törpék a célja. Jó, hát akkor... Örök rúna. Elfeledett torony. Jó, hogy itt ennyi volt a kincses térkép? Ja. Na jó, menjünk akkor vissza, srácok. Hozzuk a kocsit, azt húzzunk vissza. Despite his actions at Midgard, Atreus does still care for you. I know. I raised a son too. A Brokkal lesz majd It may valami, be értem. hard to believe, but he was quite similar to Atreus at this age. He adored his father, always wanted to do right by him, and was constantly frustrated that no matter what he did, he never could seem to get his approval. He confided in me a lot, sought the comfort his father withheld. A Baldurról mesél, I wonder Freya. if your son could benefit from that too. He has befriended the other dwarf, the blue one's brother. Oh, well, if Igen, Sindri has Sindrivel that nagy covered, I haverok, suppose there's Atreus no meg need for Sindri. me in his life anymore, is there? That Nincs is leszek, not hogy what I Freya meant. lesz, de dögöt nem That lesz, was ennek ez sarcasm. már nagyon spoileres lenne. Jó. Igen, mert itt is van valami mellékküldi, csak ide nem tudunk jönni. Muszlfánybe. Odin szemei. Nézzük csak meg. Hogy itt hogy állunk, mert itt van egy páncéldarab, amivel át tudok menni. Aztán amúgy mára lassan vége van, üdvözlet a nézőknek, amúgy sziasztok! Annak a streamnek. Mára vége lesz lassan. Remélem, hogy a vodom nem fog késni, mert akkor agyfaszt fogok kapni, a késik a hangja a vodnak. Jap. I can forge some new stuff. Seems like you might need the help. Thanks for grabbing that for us. Let's make something then. Földre csapva a szellyel megrobbanás idézel elő, ami veszélytelenet hagy hátra. Line surf markolata, de ezt én nem tudom megcsinálni. Úgyhogy ezt hagyjuk, szerelék. And now for the goddess. You know what you want? Need something special? Itt van a nap. Can this lock be opened without damaging the book? The elves in Freya's camp wish to read it. Brock never met no lock he couldn't lick. I'll get her open where it Lunda needs amúgy getting. pusszant. Oh, Lunda sends her love. Bless her spotted heart. Oh, Elven design, huh? Always loved their style. Lots of curves.
Ugye ezt nem tudjuk megcsinálni. És nem ez van bent. Ezen nem tudunk szintet lépni, melkas páncélban, de viszont igen. That'll keep your bits in all the right places. A good fit. Ez nagyon erős ez a melkas páncél, ami nekem van most. Szóval, igen, csuklóval kar. Yes. 3 is. Now don't go get yourself killed, hear me? Leviatán bárbon nem, Chaos Pengéin nem. Pajzson sem tudok fejleszteni. Ez egy szar, ez a pajzs. Ez egy rakat szar. Ez meg a rettenthetetlen tavesz. Ez a peri pajzs. Nem állunk rosszul What? amúgy. You just came to stare? What is this? Igen, Freya nem volt Ravens, még itt, holló. ones we've been destroying. Odin's little spies. Odin New kis father, new mother, new fate. Még egy kéne, baszki. És akkor meg lenne ez a része. Kéne egy hollót találnom valahol. If it ain't Freya and her sidekick. I suppose your skills are needed. Na, akkor menjünk a főküldi fele. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz most. Well, brother, before you see the lad again, might we discuss an approach? He will tell me where he has been. Elmondja, merre járt. That is my Ez az approach. álláspontom. Ugye, Classic Spartan diplomacy. Atreusszal azóta nem Wait. voltunk, mióta visszajött ebből az Did you say álomból. Odin invited him to Asgard and then he disappeared for 2 days? És eltűnt 2 napja, így van. But surely the lad's got more sense than to... Don't underestimate Odin's powers of persuasion. He filled my son's head with lies. Why wouldn't he do the same Igen, with ugye yours? Freya is így járt. Erre kurva kíváncsi leszek amúgy, hogy most Atreusszal mi lesz, meg mi lesz a történet vége. And you tell that one-eyed nutsucker he owes me one. Fight me now and eternally. Well, looky there. Glad you could make the trip, your goddessness. I put your sigil magic on the young turd's bow, but then he and Sindri got into it over something. I don't rightly know who's yelling at who in there, but I figure they both got it coming. Na nézzük Well, csak. come on, then. Hey, Tyr! Wake up! You got company. Now, why don't you just make yourself at home in Sindri's so-called study over yonder? You're sure he won't mind? Mine? You'll be thrilled. Joints getting Igen, és akkor most már classier mindenki by konkrétan itt van. the Freya is itt lesz velünk. I never thought it. És mi van Atreusszal? You better screw his head back on. And I mean tightly. Összevesztek Sindrivel. So you're back. Are you ready to answer me? About what? Where did you go? Who did you see? Was it Odin? What? Is that what you think? Do you deny it? Nem Odinnal Answer voltunk, me! ugye? Did you go to Asgard? No! Of course not! But so what if I did? It's my future, it's my life. You are my son! Then why don't you trust me? If you want me to trust you, then tell me the truth. The truth is you're being a complete asshole. Laddie, you know that's no way to change a man's mind. He doesn't have any faith in me. It's fine if he keeps secrets. It's fine if Mom did. It is not fine! Nincs rendben. Her secrets haunt every step of this path. Oh, okay. So you don't believe in her anymore either? This is not about your mother! Ez nem az anyádról szól What you már. have Így van. done is lie. Wonder where I learned that. That's quite enough. Since when do you always take his side? Since he became the one making sense. Look, I was only thinking about going to Odin. De és But I nem ment swear el. it's for a good reason. There is Tyr az no amúgy semmire good nem jó, reason to mióta go to megismertük. Tehát He'll semmit nem only csinál. cloud your mind. But I'd be going for us. I gotta stop something bad from happening. Something bad did happen. Look at me, at Freya, and Tyr. Odin did this to us. What's got everyone caterwauling all of a sudden? Tehát Atreus amúgy wants to go to Asgard. Asgardba akar menni. Aha. Get kicked in the head or something? Great. I guess everybody's against me now.
You must choose who you are going to be. Ez egy családi Are you going to perpatvar continue lesz to ebből lie and komolyan. keep things from me? Or are you my son? Choose? I never get to choose. Just leave me alone. Listen. Let go of me! Listen! I said let go! Ajjaj. I can't! Hey, Sindri, just try to keep control! Mi a fasz? Come on! Boy! Ujjjj. Bazd meg. Megint Atreusszal leszünk. Hova a faszomba ugrottunk el? Megint visszajöttünk Midgardba? Great. Ajjaj. Cold. Lots of Hellwalkers. Definitely in Midgard. Keep it coming. You're just helping me stay warm. Ez a szállja Atreusznak. De amúgy kurva jól meg van csinálva. Nagyon gyorsan lehet kaszabolni az enemi. These things! When did it get so bad out here? Igen, egyre rossz a Midgardban a szitu. Ezt a célzást nem tudom megszokni vele. Ajjaj. You were Akka! Ja, igen, ezt tudom. Hányan vannak itt? Gondolom, hogy meg itt rohadt Midgardba, nem? At least something out here doesn't want to kill me. Van valami, mi nem akar megölni. Ugyan mi? Ja, a Just valami. need someplace warm. Then I can figure out where to go next. Megszöktünk otthon, rúgec. És visszajövünk a házhoz konkrétan. Az mi? That doesn't look good. What is this thing? Some kind of white? Jumpa! Ajjaj. Ez mi a fasz? Élő halott. Most ez így néz ki? What is it you want? Ajjaj. Ez hogy került ide? Még egy ütés. Ennyi volt. Lidérc. Értebben lesz a lidérc. De Atreusszal is tudunk érteni. Nice. Aha, jó. Megkeressük még a menedéket. Ezek More nem... ravens. You trying to tell me something? Jó, hát ide nem tudom, mi a pecsemre tudtunk följönni. Jó, nem erre kell jönni. Most amúgy csak körbe-körbe megyünk. Jó, oké. First, he thinks I've been to Asgard. Then, Lime. Ott volt Atreusz. I'm trying to save your life, you big jerk! Igen, ugye ezt Atreusz tudja. Alka! Gotta get out of the corner. Hát de mégis hogy fogunk kijutni? Nem fájtolunk most.
Szivatsz, ugye? Azaz, mennyivel gyorsabban kezdte, jó Isten. Azt kaptad, Bari? Csak az a helyzet, hogy... Nem, nincs egyszerűen velük szenvedni. Letépjük ma a fejét, jó Isten. Arra kell menni amúgy. Yes. Ó, nem baszott. Szép leszaboljuk gyorsan. Azaz. Nem. Édesanyád. Befagytunk, gec. Újjúj. Jó, bazd meg éppen, hogy... I find shelter and then what? Where could I go? If I go to Asgard, following the prophecy where father ends up Aha, dead. hogy Asgardba megyünk, If I akkor stay ez locked van. up at home, there's nothing I can do to stop it. Megszakadt a élő, srácok, vagy I mi guess az? in Asgard, I could at least keep an eye on Odin. Be a spy. Na jó van, srácok, amúgy itt véget ér a game. Mára. Meméne. Szerintem véget vetünk neki. Out his plan. Keep control of this. Még itt megpróbálok végig szaladni gyorsan, mert már lassan vége van a mai napi streamnek, csak azért. Ó, hogy Oh, who Atreus am I is tud kidding? ilyet. I can't go to Asgard. Wait, are those red leaves? Freya's house. Freya háza. Meghalt a teknős. Oh, no. De menj már a faszba. Charlie! Meghalt a teki. No. Charlie! Charlie. Please. Please! Charlie! Bazd meg. Jó van, nem. Még él. De már gyenge. Hey, big guy. I'm here now. Don't you worry. I need to get you warm. You're gonna have to stand to let me into that house. Think you can do that? Come on, Charlie. You have to do this. I can't help if you don't... Emily! Emily! Csak él. De mi lett vele? Good. Good boy. What a mess. Hát elég nagy. I know, buddy. I know. It's cold in here. We should close that window before snooping around. Ja, bezárjuk. Freya hasn't been checking on you? Right. Too busy hunting us down. Túl elfoglalt. Come on. Így van. Let's get you warmed up. Should be able to make a fire from all this mess. Igen, fázik szegény. Wow. It's Az egy beautiful. poroló.
Never seen anything like this around here before. From her home in Vanaheim? She must have really missed it. Ez Is micsoda? this Baldur's? Az Balduré volt, ja. Wonder how father was able to earn her forgiveness. Igen, ugye ezt nem tudja Atreus. Valkyrie armor? Valkürpancel. Does this go with the wings on the wall? From her friend? Wonder what happened to her. Mi történt vele. Ugye, I mert can't believe she never Valkür came back to félig check on her meddig. house. To check on you. That's not an excuse. Akkor Freya konkrétan leszarta a teknősét. Milyen kedves Freya. Itt ezt még megcsináljuk, aztán vége, srácok, mára. Aztán majd csak holnap kapjátok meg a részeket. Itt viszont sajnálok, de nem tudok mit csinálni, mert a gép megy el. Kicsit átszerelésre használja. You're welcome. Where do I go now? Hát ez egy jó kérdés. I can't stay. I just can't let my dad die too. There's gotta be something I can do. Igen, ugye azt szeretném, hogy maradjon Charlie. Azt szereti Charlie. Atreus is jó, kijött vele az előző részbe. Bár olyan sok minden nem volt vele. Ki a tököm van itt? Aha, az Odin ollója. It's okay, buddy. I think he's here for me. I'll be okay. I think. Az nem Odin? Véletlenül? Nem, az egy hollója Odinnak. Okay. I'm ready. Mi a Take me szarra to him. elkészem? Ó, mindenünk el lesz kápva. Ajjaj. Ez kemény volt. Látjátok, ott van ami a filmekben is benne van, az a híd Asgardhoz. Azon rohangál Thor. Should have learned to swim before Midgard froze over. Hello? I'm here. Na jól van, srácok, itt fogjuk Odin? majd folytatni. Midgardra átírjuk gyorsan Asgardra. Köszönöm mindenkinek, aki részese volt ennek a mai streamnek, és azoknak, akik is például csak kivonnának a részvételt. Legyetek jók, holnap érkeznek ezek a részek. Valamikor. Ne felejtsetek el lájkolni, kommentelni a videók alá, mert fontos, és szórni az igét, hogy van egy ilyen csatorna, ahol nem csak az új játékokkal játszok, vagy nem olyanokkal, amik nem feltétlenül annyira fergetegesek. Holnap jelenik meg a Assassin's Creed Mirage, azt fogjuk nyomni, mert azt megveszem. Úgyhogy, ja, de nem fog háttérbe szorulni a Ragnarök, meg jönnek majd sportjátékok is, meg ilyen hasonló dolgok, meg iratkozzatok fel a másik csatornámra is, Mark Vloggal néven találjátok meg, az egy ilyen vlog csatorna, oda nem minden nap megy ki content, de hát ez ilyen. Legyetek jók, és ha valakit érdekel az új megjelent dalom, ami nem most jelent meg ma, GOW címen, akkor CM monogramot beírja a YouTube keresőbe, és ott megtalálja a GOW című dalomat. Szerbusztok, sziasztok, és köszönöm még egyszer mindenkinek.